Gre za prvi obisk madžarskega zunanjega ministra v Nemčiji, odkar je Viktor Orban s svojo stranko Fidesz na aprilskih parlamentarnih volitvah pometel s konkurenco. Madžarska, ki zaradi pogosto svoje glave politike ostaja trn v evropski peti, si ne bi smela dovoliti, da v Uniji ostane osamljena, je prepričan nemški zunanji minister. Keiner von uns ist, auch Deutschland, keiner von uns ist groß genug, um alleine gehört zu werden, um alleine seine Interessen durchsetzen zu können. Und daher ist es unsere feste Überzeugung, dass wir jetzt handlungsfähig sein müssen. Und deshalb ist es gut, dass wir auch jetzt miteinander sprechen und auch weiter miteinander sprechen wollen. Povezana Evropska unija, ki nagrajuje najuspešnejše članice, pa je vizija madžarskega zunanjega ministra. Amikor arról beszélünk, hogy egy erős, biztonságos és versenyképes Európai Uniót akarunk. Olyan versenyképes Európai Uniót, amely belül is engedi és inspirálja a versenyt. Egy olyan Európai Uniót, amely jutalmazza azokat, akik végrehajtották a strukturális reformokat a versenyképességük érdekében. Egy olyan Európai Uniót, amely olyan tagállamokra épül, amelyek felelősségteljes gazdálkodást, felelősségteljes gazdaságpolitikát folytatnak. A na odnose med Brusljem in Budimpešto je v zadnjih tednih padla temna senca imenovana Sorosov zakon. Gre za sporni predlog protimigrantskega zakona, ki kriminalizira pomoč pri nezakonitih migracijah. Azt azonban elmondtam a miniszter úrnak, hogy ha Magyarországon valaki a nemzetbiztonsági érdekeinkkel ellentétes tevékenységet folytat, akkor annak vállalnia kell ennek következményeit. És mi ilyen a hazánk nemzetbiztonsági érdekeivel ellentétes törekvésnek tartjuk azt, hogy valaki illegális bevándorlókat. Madžarska vlada z omenjenim zakonom tvega nadaljnje poslabšanje odnosov z Evropsko unijo, ki Fidesu očita kršenje človekovih pravic.